Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Torockóról. Vagyunk a főtéren. Tegnap már háttérből a Székelykövet látjátok, tegnap ezt már megmásztuk. Aki esetleg nem látta volna a videót, az balra fent a sarokba linkre kattintva megtekintheti. Mai nap középkori bányákhoz fogunk ellátogatni. Nem tudom, hogy mennyire lesz látványos, nem néztem utána, tehát abszolút nem tudom, mire számíthatunk. Remélem, hogy megéri majd a mászást, bár hogyha jól tudom, akkor itt most nem lesznek olyan nagy szintek, mint a Székelykőnél, tehát egy ilyen 200-250 méter mászás lesz csak. Kedvetek van, akkor tartsatok velünk! Sárga háromszögön fogunk menni, és egyenlőre a sárga kereszttel is együtt halad, nem sokára szét fog ágazni. Hát, aki esetleg nem tudná, hogy Torockó hol van, említettem, hogy a Torockói hegységbe, Fehér megyébe vagyunk, Romániába, Erdélybe, szintiszta magyar faluba, 600 lakosa van körülbelül, és hát ahonnan sokan ismerhetik, az legfőképp a Székelykő, amit a háttérben szerintem most is még láttok. Rengeteg magyar turista jön ide. Mondjuk én most pont a vírushelyzet kellős közepén vagyok itt, úgyhogy magyar turistákkal, csak erdélyi magyar turistákkal találkozok, tehát anyaországi turisták azok nincsenek most. Nekünk jobbra. De például ami meglepő volt számomra, hogy rengeteg román turista is van, pedig ők azért nem a túrázásról híresek. Bár szerintem nem is másszák meg a Székelykövet, főleg, hogy mondás szerint minden magyarnak kötelező a Székelykövet megmásznia. Úgyhogy ez rájuk nem is vonatkozik. Akkor itt ágazik el a két jelzés. Hát eléggé rozsdás tábla. Van itt a két csacsi mellett. Hogy néznek. Itt a két csacsi mellett elindulunk. Hát az szekérség majd tákolmány. Ez a szamarakhoz illik. Biztos ők vannak befogva a szekér elé. Hogy nem volt melege a szamárnak, kint legelészett a napon. Mikor oda ott figyelve rá, mert úgy ott kikötve, hogy fának az árnyéka alá be tud feküdni, úgyhogy saját felelősségére legelészett a napon. 10:11 van amúgy, de szerintem már van, hogy 28-29 fok. Néha van egy kis húhallat. Nem tudom, ettől a középkori bányától mit várjak. Remélem, hogy az elég látványos lesz. Nincs messze, mondjuk pár
adatot, tehát a piactértől, a központtól körülbelül 5 km van, de fel egészen a Nyeregig. Viszont nem megyünk fel odáig, csak a bányákig. Úgyhogy szerintem az egy olyan 3,5-4-re lehet, és közben az összszint egészen a Nyeregig az kb. 450 méter, úgyhogy én úgy satszolom, hogy mi csak ilyen 300, max. 350-et fogunk megtenni. De az a Székelykő megmászása után azt mondom, hogy levezetőnek nem is rossz. Közben brutál jó kilátás a Székelykőre. Első benyomások az útvonalról, eléggé hangulatos, és hát eddig nem volt komoly emelkedése. Teljesen jó. És ami kifejezetten jó, hogy sok az erdős szakasz, úgyhogy legalább nincs ez a dögmeleg. Bár azt hozzá kell tegyem, hogy itt a fák között is legalább 25 fok van. De még mindig kellemesebb, mint a 30. Úgy látom, hogy még ilyen tanúsványi táblák is vannak. Közben beértünk egy ilyen fenyves alá. Érdekes, hogy milyen mikroklímák vannak, hogy itt van egy ilyen fenyves, de körbe meg lombhullató van. Szinte felölelik, körbeölelik a fenyvest. Úgy látom akkor, hogy ez úgy van megcsinálva, mint valami tanúsvény. Mondjuk egyenlőre tényleg azt kell mondjam, hogy akár családdal is el lehet ide jönni, mert nem kell nagyon mászni. És ez az erdei szakasz is gyönyörű volt. Jön fel valami erdészeti út. Arra is jobbra.
ilyenkor bizonytalan az ember, hogy merre kéne menni ilyen kereszteződéseknél, mert általában, hogyha irányt váltunk, akkor az nyílva ki szokott lenni jelölve. De ilyenkor érdemes mondjuk eljönni előre, és akkor megnézni, hogy van-e jelzés. Például itt most van, de hogyha nem lenne, akkor visszajön az ember, tehát megy egy ilyen 50 métert, visszajön, és akkor elmegy vagy jobbra, vagy balra, és ugyanúgy megnézik, hogy nem arra folytatódik a jelzés. És akkor így könnyen be tudja lőni az utat. Ezt mindenféleképpen érdemes megcsinálni, hogyha nem egyértelmű a jelzés, mert megyünk a saját fejünk után, és elindulunk egy úton, és csak egy olyan fél óra múlva kapunk észbe, hogy hoppá, jelzés az már nem volt régóta, akkor elég sokat mehetünk pluszba feleslegesen. Úgy látom, hogy egy újabb ismertető tábla lesz majd. És valami kis patak is csörgedezik itt. Nagyon hangulatos, azt kell, hogy mondjam, hogy eddig nagyon bejön. Megnézzük mi van itt a táblán. Kétértűek. És azt is meg kell dicsérni, a kalppal ki van téve 3 nyelven. Tehát mindenkire gondoltak. Egy patakátkelés. Nagyon vigyázni kell ezekkel a kövekkel, mert csúsznak, mint a fene. Kijöttünk az erdőből, mondanom se kell, hogy óriási hőmérséklet különbség van. Itt a kaszálón meg lehet dögleni, olyan meleg van. Méghozzá elkezdett mászni picit az útvonal. Úgy látom, hogy újabb táblához érkezünk. És szerencsére árnyékot is hoz magával. Mert okosan ide rakták a fák tövébe. Néha recsegne a kamera, elnézést kérek, kis technikai probléma adódott, de remélem nem haladszik be sokszor a recsegés. Na nézzük, mi van a táblán. Lepkék. És úgy látom, hogy majd jön majd egy elágazás is. Na nézzük, ez a tábla micsoda. Sárga az balra már levált. És egy kitérőt teszünk, hogy mi van itt. Tehát ez a kék háromszög lesz. Itt kell lemenni a Székelykő felé, azt hiszem az a Várkőre visz fel a kék háromszög. És ugye a sárgán most itt visszafele lehet menni Torockóra.
Hát mi itt visszamegyünk, ahol levált a sárga háromszög. Volt egy itató is. Azért tettük ezt a kis kitérőt, hogy melyik jelzés megy még itt. Ez a kék háromszög is sok helyen megy, én nem tudom, hogy tudták is felfesteni. Láttam már olyat is, hogy direkt Torockóról megy fel a Várszikláig, akkor innen is megy. Itt a kis itató forrással. És akkor mi pedig megyünk felfele. Újabb információs tábla. Nézzük. Ugyan nyerték a vasat. Akkor szerintem meg is érkeztünk az első bányához. Nézzünk csak be. Az igen. Mezőségi bánya. Hát nem majtákolmány, az látszik. Mi munka lehetett kicsákányolni, innen lehordani a faluba. Iszonyatos munka. Na, akkor az egyik bányához már meg is érkeztünk, ugye, az kipipálva, akkor jöhet a többi. Gyerünk tovább felfele. Helyzet van, ugyanis nincs meg a jelzés, de hát most vizsgáltam itt a térképet. Ugye most jöttünk fel a bányától, voltunk az előbb, és hát kiértünk egy ilyen szekérútra, és nincs sehol se jelzés. De én azt néztem itt a térképen, ugye sárga háromszögön mentünk, és szerintem most ebbe a pontba lehetünk itt. És itt, amikor kiérünk, akkor szerintem ezen a szekérúton kell egy nagyon picit lemenni, aztán balra, és jövünk felfele tovább. Hát nem az igaz ez a térkép. Nem tudom, mennyi látszik belőle. Hát én most ezt tippelem. Nem tudom, hát felszem az utat, aztán majd úgy is látjuk, hogy nyert az ötlet, vagy nem. De itt tovább nekem már nem is jelzel a sárga háromszögöt, szóval érdekes a dolog. De kb. Idáig tart a jelzés. Na, meglátjuk. Na, leértünk itt a szekérútra. Igazából volt a tábla, úgy látom, hogy abba torkollik bele, abba az útba. És akkor itt kell felfele menni. Akkor végül is az a bánya, az egy kitérő volt. Akkor csak a táblánál kell jönni. Hát van egy online térképem is. Az is úgy jelezte amúgy, hogy a bányához kellett érni. Onnan jössz ki a szekérútra, ott lejövünk, és akkor beletorkolunk ebbe az útba, és itt pedig felfele. És egy kicsit mászósabb rész. De remélem, hogy az erdőbe fog végig menni. Jó,
Ahogy jobbra fog majd elágazni, egy ilyen zsákutca-szerűen a második középkori bányához a jelzés, mert amúgy az még megy tovább egészen egy nyeregig. Hát lehet helyezkedek ebbe a mederbe. Hát itt könnyebb. Hát itt a esőzés van, azért látszik, hogy itt is tudám hömpölygni a víz. No, kijöttem abból a mederből. Az látszik, hogy szembe itt is van jelzés, meg ott is. De hát az én térképem szerint az út egyenesen felfelé, látjátok a fánál, itt jobbra fel, az is fel a nyeregig. Viszont a második bánya az valahol erre van. Úgyhogy az a baj, hogy jelzést ezt nem látok hozzá. Úgyhogy innentől kezdve jön az érdekes része. Megpróbáljuk becserkészni így, hogy nincs felfestve a jelzés hozzá. Meglátjuk, mi lesz belőle. Remélem megtalálom. Egyenlőre felfelt torony iránt. Hoppá! És ezért mondtam, nagyon figyelni kell. Jobbra nagyon halványan. Nézzétek csak, meg is találtam a sárgát. Mondjuk eléggé bevisz ide a susnyásba. Érdekes lesz. Fú, a hülye pók. Majdnem belementem. Hát, így se járt senki se, azt garantálom. Hát ez egy eléggé vadregényes lesz a végére. Szó szerint ez a vadrózsával, amiben itt most majdnem belementem. Ahogy átszólok rajta. Itt van megint sárga háromszög. Szerintem itt elmegyek balra fel, mert ez egy áthatatlan dzsungel. Hú, az istenit! Ez így kemény. Kell egy ilyen is a végére. Hú, tele ezek a vadrózsabokokkal. Mint hogyha lenne valami minimális ösvény. Próbálom azt követni, mert lehet csak egy vaddisznó csapás. Meglátjuk. Hol vezet? Hátrafelé azért nyílik egy fantasztikus kilátás. Na és akkor itt szerintem mindjárt megnézem a térképemet.
hogy mi a helyzet. Mert ez itt már nagyon érdekes. Hál' Isten, közben a telefonon nem tudom mennyi látszik, mert itt vesz a kamera. Akkor úgy helyezkedni, talán most. Nézem, hogy hát hol a francba kéne itt átvágni. Talán most, mint hogyha valami ösvényre ráakadtam volna. És akkor ezen nyomjuk felfele. Már a GPS-em szerint kicsit jobbra kéne tartani. És tudom, hol lehetne itt átvágni olyan jobbra. Ez az irány lenne. Hát, én nem tudom. Itt is van valami, egy nagy csalános mellett. Tényleg már nem vagyunk messze tőle. És a kérdés, hogy hol és hogy tudunk itt átmenni. Rohadtul szúrósak ezek a bokrok. Elvileg már nagyon közel vagyunk. Felhelyezkedni. És akkor valahogy ez a direkció lenne nekünk. Elteszem a telefonomat. Megpróbálok itt átvágni valahogy. Nem lesz egyszerű. Mint ha lenne valami. És szerintem ez lesz az. Azt a mindenit. Ez kemény, ez még szerintem még most is járható. Mármint ahogy be lehet ereszkedni. Hú. Megérkeztünk a második bányához. Igazából egy ilyen üregről van szó, de úgy látom, hogy ez nem olyan, mint a másik. Ennek nincs, hát nem végződik ilyen 5 méteren belül, hanem ez elég hosszan tart, szerintem ide még be lehet mászni. És szerintem ezért is van az, hogy ez az ösvény már elhagyatott, mert sokan voltak, akik bemásztak, és hát nem tudok erről információt, hogy történt-e velük bármi is.
de nagy gyanúm, hogy ezért hanyagolták ezt a jelzést, hogy nem mászkáljon erre senki se. Na de én felmásztam, össze-vissza karmoltak a vadrózsák és a különböző bokrok. Nem nagyon csinálja ezt utána senki se szerintem, mert látványban nem éri meg azt a szenvedést, amíg felérsz ide, és tényleg nagyon nehéz ide feljutni. Úgyhogy én mindenkinek azt javaslom, hogy az első bányáig oda a családokkal is simán el lehet sétálni, és tegye is meg mindenki, aki erre jár, javaslom nagyon, mert hangulatos, erdős szakaszon megy végig, és egy középkori bányát azért mégis lát az ember. Ott van az információs panel, szépen le van írva minden, úgyhogy azt javaslom, hogy odáig nyugodtan mehet bárki. Még ez az után lévő szakasz is egészen fel a nyeregig úgy láttam, hogy egész jól járható, ilyen szekérútnak néz ki, szekérvágásnak, úgyhogy aki szeret még mászni, vagy szeretne tovább mászni, annak nyugodtan még az is beleférhet. Ez a jobb oldali kitérő, ezt azt mondom, hogy tényleg ezt mindenki hanyagolja, és ne jöjjön utánam. Úgyhogy hát ennyi volt a túra, én még innen le kell jussak valahogy, nem tudom, hogy fogom kivitelezni GPS-szel szerintem, hogy ne nagyon térjek le az ösvényről, mert ahogy le kell jussak az útra, és aztán visszafele onnantól kezdve már könnyű lesz egész Torockóig. Ez a szakasz, ami necces, ahogy le kell találjak, de ezt meg fogom oldani, úgyhogy ne aggódjon senki se. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Hát ez eléggé izgalmasra sikerült a vége. Nem tudom, hogy mit fog tudni összevágni ebből a bolyongásból, és hogy hányan fognak velem tartani, de akik velem tartottak, azoknak köszönöm szépen, és hát iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, nyomjátok meg a csengőt is, hiszen ekkor fogtok először egyből értesülni, hogyha a új videó kerül fel a csatornámra, és további szép napot kívánok nektek, sziasztok!